Ranketos házban van egy. Van bizony. Nem vakult. Közel áll, smoke-oda. Kijöttem falak. Mögöttünk mindjárt jön. Figyelj, vigyázz! De van, Big-Ozer. Bocs. Van még középen. Falán, hogy mi ez? Nem a side. Side és dozer. Side-nak pit. Ez én vagyok. Bazd meg. Mehettek át vére, side-nak pit mind. Side kijött falára. Figyelj. Figyelj, rögtön smokolom CT-t majd. Smokolom, fuss csak. Jó, akkor menjünk. Van egy 66. Rakadtak egyből szerintem. Grillre rakom. Lehet már egy szerintem zöld. CT egy. Rom. Rom egy. A CT-ben jön, 42-t kap. Ace. Csúnya volt, nagyon szép. Foggal elkapta. Na. Még egy akkor fog jönni. Vagy ráveszik, nem akarnak, nyerni akarnak. Jó. Legyen megint ez csak tapogassuk, hogy